Következzen a legálisan őrültek csoportjának törzsfőnöke. Arra! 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 Tisztelt bölcsek és vikingek! Arra! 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 Ahogyan az előző látomásunkban Odin szelleme megsúgta nekem, Arra! Olja! parancsa szerint a tortúrát csak is kizárólag csütörtökön tarthatjuk meg. Vajjara! Eljanó! Fúj! Odin hatalmas harcos istenünk gazdasági tehetségét is megpillantott. Felismerte, Vajjara! Gyere! Lajó! hogy csütörtökön sokkal több vad viking vehetne részt a szertartáson, Arra! Folyna! Jajjön! mert a vidéken élő társaink is jelen tudnának lenni Thor ünnepségén. Lajjön! Köszönöm, viszontlátásra!